Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket a Malternatív és a SmartFest Budapest 2025 közös podcastjén. A Samsung támogatásával jön létre a podcastünk, és vendégünk Deák Kristóf. Köszöntelek. Szervusztok! Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm a meghívást. És akkor csapjunk is bele a közepébe. Először annyira röviden beszeretnélek mutatni, csak mert, hogy miközben készültünk erre a beszélgetésre, nyilván használtunk AI túlokat, és a ChatGPT, amit összeszedett rólad, az az, hogy 82-ben születtél Budapesten, a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemen villamosmérnöki diplomát szereztél, 2006... Nem igaz? Nem igaz? Ez halucinációs. Jó, oké. Nem szereztem meg a diplomát, jártam oda 3 évet, de aztán lettem filmes. Jó, tehát akkor ez már egy halucináció, szuper. 2006-ban elvégezte a Színház és Filmművészeti Egyetem rendező forgatókönyvíró producer szakát. Nem. Na hát. Gyártásszervező szakon végeztem. Jó, akkor ez most a ChatGPT-nek egy egyes. Haló. 2-0. És volt egy ilyen is, hogy dolgozott Steven Spielberggel. Hát amennyiben dolgoztam egy filmben, amit ő rendezett, és én pedig a kávéhordó asszisztens voltam benne, ez igaz. Ez volt az életem első nagyjátékfilmje, amiben dolgoztam. Akkor valamit eltalált. És 2017-ben a Mindenki című rövidfilmeddel Oscar-díjat nyertél. Azt jól tudja. Na, jó van, akkor a fontos dolgokat azokat tudja, tehát a díjat, meg azt, hogy indult a filmes karriered. Szuper! Egyrészt nyilván az AI-jal kapcsolatosan is szeretnélek kérdezni, meg másrésztről azért azt is tök jó lenne kicsit átbeszélni, hogy jelenleg mind dolgozol, mert hogy jelenleg egy színdarabot adaptálsz filmre, és erről is szeretnék majd veled beszélgetni, hogy ennek milyen kihívásai vannak. De először az AI-ról pár szóban, hogy ez hogy jött neked az életedbe, használod-e, szereted-e? Röviden. Engem nagyon régóta izgat a téma. Igazából jóval ezelőtt, hogy bárki részletesebben erről a dologról beszélt volna, 2016-ban kezdtünk el csinálni egy kisfilmet, ennek az a cím, hogy A legnagyobb játék, és ez most is egyébként, ha jól tudom, elérhető a YouTube-on, és a legjobb játék arról szólt, hogy mit tesz 2 olyan tulajdonképpen képzetlen biztonsági őr, akiknek az a munkájuk, hogy egész nap kamerákat néznek, figyelik, hogy történik-e valami balhé, sok-sok biztonsági kamerán, egy pályaudvaron, és egyik nap kapnak egy gépet, ahol be kell nyomkodniuk, hogyha látnak valamit. És kiderül egy idő után, hogy tulajdonképpen ők tanítják be azt a mesterséges intelligenciát, aki el fogja venni a munkájukat. Szóval minél jobban csinálják a nyomkodást, annál hamarabb fogják elveszteni a munkájukat. És akkor ez tetszett, ez a paradoxon, és ebből csináltunk egy kis filmet, ami tulajdonképpen ma aktuálisabb sokkal, mint akkor, amikor kijöttünk vele 2017-ben. Nagyon fura, de hogy igazából azóta izgat engem a téma, és amikor a ChatGPT megjelent, és a képgeneráló programok kezdtek egész jók lenni, akkor nyilván én is rögtön kipróbáltam, és használom is időként ma már így vagy úgy. És mennyire gondolsz társalkotóként az AI-ra? Tehát, hogy amikor mondod, hogy használod, akkor az azt jelenti, hogy csak eszközként tekintesz rá? Igen, teljesen. Jó, akkor ezt beszélsz. Én nem tudom, a Google-re is eszközként tekintek, vagy azt gondolom, hogy tehát ez olyan, mint egy végtag, vagy bármi olyasmi, ami az embernek a kiterjesztése, és egy autóversenyzőnek egy autó a kiterjesztése, ami egy gép, egy nem tudom, sci-fi szereplőnek egy óriás robotteste is lehet. Nekünk meg ez jutott most 2025-ben, repülőautók még nem nagyon vannak, csak hébe-hóba, de viszont az agyunkat ezt elképesztően kiterjeszti ez a cucc. De te akkor vállaltan abba a táborba tartozol, akik úgy gondolják, hogy ez egy hasznos dolog, és jól használva nagyon megkönnyítheti a munkát. Hát szerintem lehet veszélyes is, lehet hasznos is. Nagyon sok mindenben megkönnyíti a munkát, és nagyon sok mindent máshogy kell csinálni mostantól, és nekünk át kell erre szokni. Én még pont talán abban a korban vagyok, így a 40 kevés évemmel, hogy még talán meg fogom tudni tanulni, de biztos vannak olyanok, akiknek ez nagyon nehéz, vannak, akiknek már beleszületnek, és tök természetesen fogják tudni tolni. És akkor szerinted ez egyébként a filmszakmában okoz majd egy ilyen törést? Tehát, vagy már most lehet látni egy kicsit, hogy így repedeznek dolgok? Én azt láttam a tavalyi év felhozatalában, azért mondom a tavalyi évet, mert nagyon érdekes volt a kezdeteket végignézni. Azt láttam, hogy bontogatja a szárnyát egy csomó olyan művész, aki újfajta dolgokat tud létrehozni, kombinálva az emberi zsenialitást ezzel az új festővászonnal.
és azóta is folyamatosan ezt látom, hogy azok az igazán izgalmas dolgok, amikben van egy emberi ötlet, még egy emberi elem, nagyon erősen, és valahogy úgy remixel valamit a valóságból az AI-jal, hogy abból valami új minőség keletkezik. És szerintem ezt tavaly is már elmondtam, hogy például olyan dolgok, mint egy színészi alakítás, ami egy nagyon komplex dolog, ahol benne van a színész, mint ember, teljes élete és teste és lelke, benne van a karakter, az megint az író, benne van az összes munka, amit elvégez a színész a karakterrel, mögé rak, és azok a rezdülések, amik aztán megjelennek. Tehát egy ilyen iszonyatosan komplex dolog, amit az emberi agy nagyon speciálisan, nagyon jól tud dekódolni, és pontosan tudjuk, hogy mikor izgalmas egy színészi játék, amikor benne vannak azok a feszültségek, amik működtetik ezt a dolgot. Ezt lehet tökéletesen reprodukálni már létező színészi alakítások alapján az AI-jal, de egy teljesen új, érdekes valamit, azt nagyon fog tudni még egy ideig szerintem produkálni. Viszont ezzel kapcsolatban meg akkor felvetődik a kérdés, hogy ez a fajta tömegtermelés, amit mondjuk a Netflix meg a hasonló csatornák csinálnak, hogy tömegével árasztják az új tartalmakat, oda nem feltétlenül kell olyan minőségi alakítás a színészek részéről. Most ez egy challenge neked, hogy ez egy ilyen provokatív állítás. Én nem tudom, én hiszek abban, hogy egy ideig még azért a színészek nem fogják elveszíteni a munkájukat, de például a reklámfilmeknél már elég nagy bajok lesznek szerintem, mert amikor teljesen mindegy, tehát amikor tényleg panelekből dolgozunk amúgy is, és a közös nevezőt keressük, hogy minél több embernek pontosan ugyanazt jelentse ez a 3 másodperces felvillanosni, azt már elég könnyű előállítani. Az egy kutyának, ahogy az egy kutyán dolgozol, abban használsz AI-t? Voltak olyan pillanatok, de leginkább a saját szórakoztatásunkra, amikor a Tóth Karcsi, a férfi főszereplőnk, ilyen komplett dalokat szintetizált a forgatási szünetekben a durvább mondataiból az előadásnak, akkor nagyon jól mulattunk rajta, és szerintem fejből tudom máig egy csomó ilyen dalnak a dallamát, egy szövegét. Például amikor, mit tudom én, látványról beszélgettünk, akkor nyilván néha volt olyan, hogy könnyebb volt a pofázásnál elkezdeni promptolni egy kicsit, és rögtön meg tudtam mutatni, hogy mire gondolok. Tehát így lehet a kommunikációban segítségként használni. És a nyitottság volt mindenki részéről? Tehát a színészek is úgy kezelték, hogy ez tök jó. Ja, szerintem igen, egyébként maguk a színészi alakítások nincsenek AI által befolyásolva, nekünk nem kellett mondjuk a brutalista problémájával szembesülni, hogy nem jó az akcentusuk, és akkor meg kell egy kicsit javítani. De egyébként azt elárulom, hogy egy olyan megszólalás van a filmben, valaki néz egy YouTube videót, amivel angolul beszélnek, indiai akcentussal, az egy AI. Az már nem egy igazi ember. Micsoda fun fact. És egyébként a forgatás kapcsán volt bármi kihívás amiatt, mert hogy egy már létező színdarabot tettél át filmre, és hogyha igen, akkor mi? Hát nagyon sok kihívása van ennek, igen. Az egyik legfontosabb kérdés az, hogy egyáltalán miért akar az ember ilyet csinálni, mert hát ott van egy színdarab, ez színdarabként működik, miért gondoltam én azt, hogy ez jó lenne filmnek, meg a Bakony Alexa természetesen, aki az egésznek az ötlet gazdája és főmotorja, és mentesen, de a producerünk. Tehát, hogy miért gondoltuk mi azt, hogy ez egy film? De nyilván azért, mert egy csomó olyan eleme van, a suspense, a humor, a furcsa nézőpontváltások és az elképesztő izgalmas csavarok, amik benne vannak, amik abszolút így filmként működő dologgá tették, meg maga az előadás is egy ilyen intim, kistérben játszódó előadás, ahol nagyon közelről nézik a színészeket, és a film vele a közeli ennek a megszerelője. De persze ilyenkor át kell hangolni a színészeknek a játékát, az egyik az ő feladatuk, azt segíteni tudok nekik benne, hogy mi a filmes megfelelője annak a dolognak, amit ők színpadon esetleg nagyobb művel, nagyobb gesztusokkal, más vastaszerítszerizával rajzolnak. Meg hát egy csomószor lehetett gondolkodni azon, hogy mi az, amit meg tud éltetni, vizuálisan elmesélni, ahelyett, hogy elmondanánk, vagy pofáznánk valami. Tehát a filmes eszközök bevetésével teljesen más narratívákat tudsz létrehozni végül is. De ugyanazon a csinált medium egyébként a film, mert az volt a lényeg, hogy egy olyan dolog, aminek az ereje, hogy iszonyatosan gyors és real time-ban történik, azt így megmutatni, hogy nyilván nekünk 13 nap alatt kellett ezt leforgatnunk, és hogy mégis úgy érződjön, mint hogyha ott helyben történne meg. Ez talán az egyik
nagyobb kihívás. Az ACG támogatta ennek a produkciónak a megvalósulását, és ennek kapcsán felmerült bennem a kérdés, hogy szerinted a reklámügynökségek támogatása az a jövője a magyar filmfinanszírozásnak? Ez egy nagyon szerencsés egybeesés volt most szerintem. Nem mindig állnak így együtt a csillagok, de örülnék neki, hogyha több reklámügynökség is bevállalná ezt, és hallok is egyébként ilyeneket. Van egy ilyen nagyon erős ilyen társadalmi felelősségvállalás és a művészek iránti elkötelezettség az ACG-ben, és szerintem onnan jön nekik ez, hogy úgy érezték, hogy emögé állnak, meg hát látták a darab sikerét, és tehát, hogyha valami már eleve működik, van közönsége, akkor egyel könnyebb ezt a bátor merészugrást meglépni. De hát nyilván a magyar független film, aminek óriási nagy éve volt most 2024-ben, én nagyon örülök, hogy létezik és van, de hát azért nem kéne elengedni a többi fajta filmnek és a többi fajta alkotásnak. Igen, beleértve mondjuk azokat, akik AI túlokat használnak az alkotásaik Például akár, igen. és ennek kapcsán esetleg egy annyi tanács, vagy gondolkodni való a jövő generációinak, hogy akik filmes szakmát szeretnének tanulni, és használnak mondjuk az AI-t, akkor azoknak milyen tanácsot adnál? Kérdezzék meg a ChatGPT-t. De most komolyan nem tudom, nagyon nehéz előre látni, hogy mi fog történni a szakmánkban. Az biztos, hogy jó, most ez ilyen hangzatos közhely, de hogy szerintem a jövőben is lesznek filmrendezők, de valószínűleg már csak olyan filmrendezők, akik használnak AI túlokat. Tehát, hogy de valószínűleg mint minden szakmára erre is igaz, hogy nem az lesz, hogy megszűnik kompletten ez a szakma, hanem teljesen máshogy kell megművelnünk, és azokra fel kell készülni, ezt kell tanulni. Viszont az már több éve bizonyosodott, kezdve a görög drámával, hogy vannak örökérvényű szabályok. És vannak olyan alapok, amiket el kell sajátítani, és nem véletlen, hogy Picasso is megtanult először rajzolni, és a többi. Tehát szerintem semmilyen olyan idő, amit azzal tölt egy fiatal filmes, hogy konkrétan filmeket csinál, forgat, működési a kamerát, hülyésködik a színészekkel, jelenlepozet tesznek föl, és kipróbálnak dolgokat. Ez biztos, hogy nem vészel. Hát legyen így, én örülnék neki mindenképpen, úgyhogy köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást és beszélgettél velem. Nektek pedig köszönöm, hogy hallgattatok bennünket, és hogyha tetszett, akkor kövessetek minket. Sziasztok!